Jó hangulatban készültek a csoportképek a találkozón. A neves székesfehérvári kardiológus Altórjai András ötlete volt évekkel ezelőtt, hogy nagyobb törődést kell biztosítani a szenior pályatársaknak. Így jött létre a szenior orvos találkozó, amit idén 20. alkalommal tartottak meg. A kötetlen hangulatú találkozón a Stringers vonós négyes adott koncertet, majd a Nosztalgia baráti beszélgetésre kapták a főszerepet, melyekből egyik találkozón sincs hiány. Azokat az embereket is hát meghívjuk, akik valamikor itt dolgoztak, de közben máshova mentek, és akkor ezek 10-20-30 éve nem találkoztak azokkal, akikkel most itt találkoznak, és páratlan találkozások fordultak elő. A résztvevőket a város alpolgármestere is köszöntötte. Mészáros Attila hangsúlyozta, hogy az egészségügy nincs könnyű helyzetben. Éppen ezért biztosított a város folyamatos támogatása ezen a területen is. Igyekszünk mindent megtenni annak érdekében, hogy saját lehetőségünkhez képest akár a szűrőprogramokkal, a rendelőkkel és a kórházzal együttműködve megtegyük, amit mi meg tudunk tenni. Az eseményen a hagyományoknak megfelelően átadták a Nagy Benedek szobrász művész által tervezett Szent Márton érmeket. Ezt az elismerést azok vehetik át, akik nyugdíjba vonulnak.